Viváce fuvolák kerültek most sorra. Ő pedig egy nagyon kedves kis Viváce, méghozzá Viváce 3-as szériából. Azért szeretem nagyon ezeket a hangszereket, mert hangzásban és megszólaltatásban is eléggé hasonlítanak a Trevor fuvolákhoz. Nem annyira erőteljes hangos hangjuk van ezeknek a vivácséknak, de ugyanolyan könnyű megszólaltatni, és nagyon jellegzetes, világos, fémes hangzásuk van, kb. Ugyanúgy, mint a Trevoroknak. Volt már egy olyan vivácsa a kezemben, ami, hogyha csukott szemmel választottam volna a hangszert, nem tudtam volna megmondani, hogy ez Trevor vagy Viváce. Ezért aztán nagyon jó pontot kapott nálam ez a márka. Több évtizedes múltra tekint egyébként vissza, és a többféle szériából az egyik arról volt híres, hogy Trevor fejet élesztettek hozzá, és így került forgalomba. Hogyha ilyen lesz majd a készletünkben, nagyon remélem, hogy lesz ilyen is, külön fogom jelezni nektek ezt a különleges tulajdonságát.